A változókor útmutatója. Egészség, energia, önbizalom. Figyelem, a videótájékoztató jellegű összefoglaló, nem orvosi diagnózis. Új vagy súlyos tünetek esetén beszélj házi orvossal, nőgyógyásszal. Ne csak túléljük, de új kezdetként éljük meg a változást. Második rész. A menopauza rejtett jelei. Tünetek, amikről senki sem tudott. Míg a menopauza egyesek számára nem okoz különösebb változást, másoknak tönkreteheti az életét. Képzeld el, a 40-es éved elején járó nő vagy, akinek tervei vannak. Rendezett karriered van, és a gyerekeid elérték azt a kort, amikor a gondoskodás mellett már jut időd a saját vágyaidra is, például a fotózásra, amelyből később vállalkozást építhetsz. De a legnagyobb megdöbbenésedre az egészségi állapotod nem engedi, hogy megvalósítsd a terveidet. A leggyakoribb tünetek, mint a hőhullámok, éjszakai izzadás, az alváshiány kihat a napjaidra, és jelzi a testet, hogy közeledik a menopauza. De mielőtt elkezdenénk örülni, hogy az évek óta tartó időszakos görcsök, sajgó test és állandó hangulatingadozások végre megszűnnek, a hormonszintváltozás miatt sokkal súlyosabb, az életminőségre kiható tünetek kezdenek lassan megjelenni. Sokáig az orvostudomány sem értette pontosan, mi zajlik ilyenkor. Nem volt külön szakterület, amely ezzel foglalkozott volna. És a nők panaszait gyakran hagyták figyelmen kívül. Szerencsére mára rengeteget fejlődött a tudásunk, és itt az ideje, hogy erről nyíltan beszéljünk. A változókorban a petefészkek egyre kevesebb ösztrogént és progeszteron termelnek. Az ösztrogén minden szerven megtalálható, és mivel a szintje a szerveken belül változó mennyiségben csökken, ezért a menopauza testi tünetei egyenlőenként teljesen eltérőek lehetnek. Tehát nem csak a nemi működéshez szükséges, de ott van a bőrödben, az izmaidban, a csontjaidban, a szívedben, sőt az agyadban is. Amikor a szintje csökken, a tested szinte minden részén érezheted a hatását. Ezért fordulhat elő, hogy egyszerre küzdesz hőhullámokkal, ízületi fájdalmakkal, álmatlansággal, szívritmuszavarral vagy éppen hajhullással. Mindenki másképp éli meg. A testösszetételed is befolyásolja a tüneteket. Az elhízás fokozhatja a hőhullámokat, a nagyobb izomtömeg viszont véd az inzulinrezisztenciától. Az ösztrogén és a tesztoszteron csökkenésével már perimenopauza alatt beindul az izomvesztés, évente átlagosan 0,6%-kal. 50 felett pedig akár 1-2% is lehet. Ebből adódik, hogy a testünk kívülről is megváltozik. Eltűnik a kerek fenék, és lapos palacsinta lesz belőle. És elkezdünk a hasunkra hízni. A menopauza idején nő a szív- és érrendszeri betegségek kockázata. Amikor a hormonszintek lecsökkennek, hajlamosak leszünk az inzulinrezisztenciára, megváltozik a koleszterin és a vércukorszintünk, és a nők 40%-ának kezdődő cukorbetegsége alakul ki, amiről többnyire nem is tudnak. A menopauza óriási mértékben megemeli a krónikus gyulladás mennyiségét a testben, az ösztrogén és a tesztoszteron hiánya miatt. Mint kiderült, az ösztrogén az egy nagyon erőteljes gyulladáscsökkentő hormon, és ez a védőréteg megszűnik a hormontermelődés csökkenésével. Ezért alakul ki például a kezekben éhüvelygyulladás, és emiatt kezd az öregedés folyamata felgyorsulni. Amit sokan nem tudnak, hogy a vázizomzat és a csontok egy egészként funkcionálnak. Tehát amikor csökken az izmok mennyisége, akkor drámaian megnövekszik a csontritkulás kialakulása. 35 éves korra érjük el a maximális csontsűrűséget, ezután lassan csökken. De amint elérjük a változókort, ez felgyorsul. Nehéz elhinni, de jelenleg a változókorban lévő nők 50%-a fog valamilyen csonttörést elszenvedni halála előtt. Amit tudatos életmódváltoztatással szinte teljesen meg lehet előzni. Végül ne feledjük, a hormonális változások a lelki egészségünket is érintik. Megjelenhet a szorongás, a depresszió, vagy felerősödhetnek korábban meglévő mentális problémák is. A kommentben találsz egy linket, ahonnan letöltheted a több mint 100 lehetséges menopauza tünetet egy kérdőív formájában, amit kitöltve magaddal vihetsz a házi orvoshoz vagy a nőgyógyászhoz. Szeretnél segíteni másoknak? Írd meg a kommentben, hogy te milyen tüneteket tapasztaltál. Ha fontos számodra a tested és a lelki egészséged, tarts velem a következő részben is, amelyben bemutatom, hogy hogyan előzheted meg a változókor legrosszabb hatásait. Köszönöm, hogy végignézted a videót. Ciao.